A feszti körkép ábrázolás világa nagyon gazdag, több ezer ember alakot festett meg a festőcsapat, azonban állatokat is nagyon nagy mennyiségben láthatunk. Az egyik érdekesség, hogy tevéket, illetve egypupú dromedárokat is találhatunk a körképen megfestve, amely azonban történetileg teljesen hiteles, ugyanis a honfoglaló magyarok előszeretettel alkalmazták ezt a jószágot, amely nagyon nagy teherhordó kapacitással rendelkezett, így a málhát kényelmesen tudták rajta szállítani. A magyarok bejövetelén hollókat is láthatunk, amelyek szintén nagyon érdekes eredettörténettel rendelkeznek. Ugyanis, amikor a körkép restaurálása zajlott, a festőművészek nem találtak védett hollómadarat, amelyet meg tudtak volna a körképen örökíteni, ezért varjakat festettek meg, majd ezek a varjak átalakítás után már is hollóként kerültek föl a feszti körkép vásznára. A sasszeműek kiszúrhatják, hogy a feszti körképen megfestésre kerül két pulikutya is. Ez a két pulikutya nagyon érdekes történettel rendelkezik, ugyanis úgy tartja a legendárium, hogy amikor a lengyel festőművészek készítették a körkép restaurálását, két kis pulikutya a faluból ide szegődött hozzájuk, és ők annyira megszerették ezeket a jószágokat, hogy meg is festették.